A főpap lehet a következő főgonosz? Egy teória szerint a főpap célja egy új kozmikus rend felállítása, és az erő nagy tornája csak egy teszt volt kiválasztani az új istenosztályt. Nem véletlenül, hogy ő a mindenek ura, Zénó tanácsadója. A szuperkristálygömbök kívánságai gyakorlatilag határtalanok. A szuperkristálygömbökkel, amit Zamasu is használt, még a multiverzumot is újra lehet alkotni. Ezek az isteni sárkánygömbök az univerzumok szintjén kívánnak, és a bennük rejlő sárkány Super Shenron elvileg még Zénót is fölülírhatná. Mi is lehet a céljuk valójában? Ez a nagy kérdés. Bár úgy tűnik, hogy csak edzők és megfigyelők egyre több utalás szerint nagyobb tervet szolgálnak. Az angyali rend lehet a világegyetemek valódi irányítója, és a főpap lehet az, aki valójában Zénó felett is áll. A legőrültebb teória, hogy Goku maga is angyali szintre léphet. Az útrösztön révén Goku egyre közelebb kerül az angyali stílushoz. Ha meghaladja az isteneket, angyali szintre léphet? Lehet, hogy Whis direkt készíti fel rá? Vagy az is lehet, hogy Goku a következő Zénó, a káoszból a rend ura? És hogy miért pont Goku? Goku már szinte minden szintet bejárt. Harcos, istenek tanítványa, időutazó, univerzumok megmentője. Elérte az útrösztön szintet, amit még a pusztítás istenek sem uralnak teljesen. És ami a legfontosabb, ő az egyetlen karakter, akit Zénó barátjának hív. Ez nem kis dolog. Zénó törölt univerzumokat pillanatok alatt, de Gokuval játszik és nevetgél. Mi van, ha ez nem véletlen? Az örök gyerekesség, Goku és Zénó hasonlóságai, mindketten gyermeki lelkűek, de hatalmas erővel bírnak. Goku mindig harcot akar, Zénó is csak szórakozásból törli az univerzumokat. Mindketten tisztán ösztönös döntéshozók, de mégis rájuk épül a világ sorsa. Sokan hiszik, hogy Zénó valójában egy ősi Goku típusú entitás, csak túl magasra jutott, túl gyorsan, még Goku fokozatosan tapasztalatból fejlődik odáig. Mi is lehet Whis és a főpap célja? Új isteni egyensúlyt teremteni. Zénó a megsemmisítés, Goku pedig a harc, de a könyörület megtestesítője lenne. A kettő keveréke lenne az, amit az angyalok valódi egyensúlynak tekintenek. Nem csak törölni, de megvédeni. Nem pusztítani, hanem fejleszteni. Nem csak istenként uralkodni, hanem emberként érinteni. És mit jelentene, ha Goku átvenné Zénó helyét? Megszűnne a jelenlegi hierarchia. Új rend születne, ahol a harc ereje helyett az egyensúly, empátia és a tapasztalat lenne a mérce. A szuperkristálygömbök segítségével akár új univerzumokat is létrehozhatta. Goku nem lenne már harcos többé, hanem isteni forma, aki vezeti az új multiverzumot. És ez bekövetkezik. Vegeta lehetne az új pusztításisten, Gohan egy isteni tudós, Broly a primitív harcos istene, és Pan vagy Oob a következő örökös. És így a videó végén plusz egy legvadabb lezárási teória. A Dragon Ball Super végén Goku feloldódik az isteni tudatban úgy, mint a Dragon Ball GT végén, de sokkal magasabb szinten. Egyesül az univerzum energiájával, és ő lesz az új Zénó, de nem mint gyerek, hanem mint harcos király. Ez volt az őrült Dragon Ball Super teória, hogy mi lenne, a főpap lehetne a következő főgonosz, illetve hogy mi lenne, ha Goku lenne a következő Zénó. Írjátok le ti is a véleményeteket a témáról kapcsolatban, és teóriázzunk! Én köszönöm szépen a figyelmet, Senpai voltam, csumesz!